Annak a férfinak, aki megnyerte a Tour de France-t. Győztes. Lance Armstrong félelmetes, elképesztő gyorsulást ért itt el. Vagy csaló. Azt mondják, lehetetlen, tehát biztos szed valamit. Legenda. Az emberek hősként tekintenek rá. Vagy hazudozó. Abszurd a feltételezés, hogy úgy térek vissza a sportba, hogy doppingszerekkel kockára teszem az életemet. Csodálatos ember. Ez nem fog megállítani. Vagy a megtévesztés mestere. Ez a történet ismeretlen oldala. Vagy vele voltál, vagy ellene. A doppingszerek. A US Postal Service Pro Cycling Team Lance Armstronggal karöltve folytatta a legkifinomultabb és legsikeresebb doppingprogramot, amit valaha láttunk. A megtévesztés. Armstrong a versenykerékpározás történetének legnagyobb csalója. És az okozott kár. Ördögi kör. Lance Armstrong felemelkedése és bukása. Lance Armstrong egy igazi amerikai sikertörténet. De pár óra Oprah Winfrey-vel mindezt örökre megváltoztatta. Szedett öntiltott szereket abból a célból, hogy növelje a kerékpáros teljesítményét? Igen. Több évnyi cáfolat áradat után Armstrong végül beismeri, hogy a 7 Tour de France győzelme közül egyetlen egyet sem nyert tisztán. Armstrong használta, birtokolta és másoknak is továbbadta ezeket a veszélyes szereket, hogy megnyerhessék a Tour de France versenyeket. 1999. A US Postal Pro Cycling Team Európába utazik, hogy megnyerjék az országúti kerékpározás legnagyobb versenyét, a Tour de France-t. Lance Armstrong a csapat gyorsan emelkedő csillaga és egyben kapitánya. Már azelőtt követtem a pályafutását, mielőtt kerékpározni kezdtem. Tyler Hamilton Lance Armstrong egyik segítője a sok versenyzőből álló gyorsan haladó főmezőnyben. A dolgok sűrűjében voltam éveken keresztül, mintha egy nagy család vagy egy testvériség tagjai lettünk volna. Kitüntetésnek éreztem, hogy a csapattársa lehetek. A Tour de France olyan a kerékpározásban, mint a fociban a bajnokok ligájának döntője. Egy nagyszabású háromhetes küzdelem, amelyben több mint 20 csapat versenyzői 3500 kilométernél hosszabb távot tesznek meg, szőlőültetvények között elsuhanva a hatalmas hegyeken át egészen a Champs-Élysées-ig. A profi országúti kerékpározás tulajdonképpen olyan, mint az autóversenyzés és a lovaglás keveréke. Néha csak nem egy test-test elleni sport, leírhatatlan emberi küzdelem, dráma és szenvedés az utakon. De 99-ben Armstrong úgy gondolta, hogy csapata egyáltalán nem látszik világverő társaságnak, inkább sereghajtónak. Az elvárások elég alacsonyak voltak, az biztos, hogy arra senki sem számított, hogy győzni fognak. Alig 3 évvel korábban Armstrongnál agresszív lefolyású rákot diagnosztizálnak. Sokáig nem akartam elhinni, azt hittem, hogy 25 évesen ilyesmi nem történhet velem. Hogy az ördögbe szenvedhetnék rákban? A rák kezelése során mindent bevetettek, kemoterápiát, gyógyszeres kezelést, ami akár tönkre is tehette volna a sportkarrierjét. Hihetetlenül szerencsés volt, hogy túlélte. Amikor 99-ben Armstrong benevezett a Tour de France-ra, az addigi legjobb helyezése 36. volt. Akkoriban a viselkedése sokkal bizonytalanabb volt magában. Nem tudta, hogy a rák után hogy megy majd neki. 1999-ben Lance Armstrong már csak egy trónkövetelő volt. De a verseny bevezető szakaszában, a prológban Armstrong elkápráztatta a tömeget azzal, hogy 16 másodperccel megelőzi az előző évek győztesét. Ez bámulatos! Ha Lance kitűz maga elé egy célt, akkor nem tanácsos az útjába állni. Ezzel a pillanattal kezdődött a nagy visszatérés, ami hihetetlen mennyiségű edzésmunkára és valami másra támaszkodott, teljesítménynövelő doppingszerekre. Armstrong doppingolása az 1990-es évek közepén kezdődött, amikor még a Motorola csapatban versenyzett. 2012-ben Steven Swart, az egyik azóta visszavonult Motorolás csapattársa, beismerte, hogy doppingolt, amikor Armstronggal tekert a 90-es években. Először azért doppingoltam, hogy a csapatban lehessek, hogy ne ábrándítsam ki a csapatot. Swart szerint ő, Armstrong és más csapattársak egymás között beszéltek a tiltott szerekről, és használták is azokat. Lance-el a doppingolásról edzés közben beszélgettünk, amikor tekertünk a biciklin. Nagyon komolyan elgondolkodtunk azon, hogy beszállunk az EPO programba. A kerékpárosok azóta használnak titokban szereket a teljesítmény növelésére, amióta a kerékpározás sporttá fejlődött. De 98-ban az egész világ megtudta, hogy milyen elterjedt a doppingolás a profi kerékpáros körökben. A Tour de France kezdetekor abban az évben a határőrök az egyik francia csapat autójában egész csomagtartónyi tiltott szert fedeznek fel. A következő évben a versenyszervezői megpróbálnak túllépni a botrányon, és azt szeretnék, ha 99 a verseny megújulásának éve lenne.
Az Egyesült Államok antidoping ügynöksége a USADA által kiadott jelentésben azonban az áll, hogy Armstrong egyes csapattársai szerint arra ösztönözte őket, hogy kezdjenek doppingolni. Azzal a meggyőződéssel, hogy tudja, mi kell a verseny megnyeréséhez, Armstrong a lehető legjobb csapatot gyűjti maga köré. A USADA jelentése szerint az álom beteljesülésének egyik kulcsfigurája Michael Ferrari, egy olasz sportorvos, akinek tanácsait Armstrong titokban már évek óta kikéri. Dr. Ferrari arról volt ismert a kerékpáros körökben, hogy ő doppingolja a versenyzőket. Közismert volt, hogy rendkívül intellektuális oldalról közelítette meg a kerékpáros sportot. Számokon, statisztikákon alapuló módszert alkalmazott. De mások azzal vádolták, hogy kérdéses módszereket alkalmaz. Rossz hírneve ellenére Dr. Ferrari váltig állította, hogy legális programot vezet. A USADA jelentés szerint a US Postal Service csapat egyes tagjai azt állították, hogy Dr. Ferrari irányításával szedték a tiltott szereket. Tyler Hamilton az egyike ezeknek a versenyzőknek. Egy egyszerű piros tesztoszteron tablettával kezdődött. Nem akartam az ár ellen úszni, hiszen a Tour de France már közeledett, és tudtam, hogy ha szeretnék túljutni a csapatválogatón, hogy bejussak a Tour de France csapatába, akkor ez lehet a döntő tényező. Az olyan idealista versenyzők, mint Hamilton, csúszós lejtőn találják magukat. Először vitamin injekciókat kaptak, hogy megtanulják, hogy kell B12 vitamint fecskendezni a vénáikba. Így elég gyorsan megtanulták, hogy hogyan kell használni a fecskendőt. És az volt a legijesztőbb, hogy mindig azt mondogatták, mindenki ezt csinálja. A kerékpárversenyzés még a csúcsformában lévő sportolók szervezetét is alaposan megviseli. Az olyan tiltott szerek, mint a kortizon, tesztoszteron és a humán növekedési faktor csökkentik a fájdalmat és elősegítik az izom növekedést. A hosszú és kimerítő versenyeken azonban van egy még sokkal inkább áhított dopping, egy olyan anyag, ami a vérre hat. Az EPO tudományos neve nagyon-nagyon hosszú, ezért a csapat virágnyelven Edgarnak titulált, amint Edgar Allan Poe nevében. Az EPO-t olyan betegek kezelésére használják, akiknek szervezete nem képes elég vörösvértestet előállítani. Az EPO megemeli a vörösvértestek számát, melyek az oxigént szállítják a szervezetünkben. A kerékpárosok szervezetében több vörös vértest segíti az oxigénre éhező izmok ellátását, és ezzel természetellenes és sportszerűtlen teljesítménynövekedést tesznek lehetővé. Ha a versenyzők elérik a keringési rendszerük maximális terhelhetőségét, az EPO-val doppingolók átléphetik ezt a küszöböt. Az ember nem érez fáradtságot a versenyszakasz végén. Sokkal frissebb marad az ember. Az izmok regenerációja sokkal gyorsabb. A USADA jelentése szerint, miután Armstrong és egyes versenyzőtársai a US Postal Service csapatnál tökélyre fejlesztették az EPO használatát, az igazi problémát az jelentette, hogy hogyan tudnak elegendő utánpótlást biztosítani belőle a 99-es túr folyamán. Tyler Hamilton szerint Armstrong kitalált egy tervet. A verseny alatt egy névtelenségbe burkolózó francia férfi várja a hívásukat egy feltöltőkártyás mobiltelefonon. Valójában ez a férfi Armstrong személyes mindenese, és a US Postal csapat számára ő a motoros. Igen. Miután megkapja az eligazítást, azonnal motorra pattan. És Tyler Hamilton szerint egy termoszban EPO-val töltött fecskendőket vitt magával. Egy olyan helyre igyekszik, ahol rengeteg a szurkoló és árnyékként elvegyül a tömegben. A francia feladata, hogy bármikor EPO-t szállítson Armstrong és a csapat kulcsfigurái számára, amikor arra szükségük van. A módszer tökéletességét nem csak a motoros jelentette, hanem az ötlet, hogy a motoros hogyan illik bele a grandiózus tervbe. Ez az, amire szükségünk lenne, ő ellát majd minket, aztán pedig észrevétlenül eljuttatja hozzánk. Miután a motoros besúrran a US Postal csapat lakókocsijába, kibontja a zsákját és kiosztja az ajándékokat. Amikor a versenyzők visszamennek a lakókocsiba, a cipőjükbe rejtve találják az EPO-val töltött fecskendőket. Tyler Hamilton szerint üres üdítőitalos dobozokba rejtik a használt fecskendőket. Majd megszabadulnak a bizonyítéktól, és felkészülnek a Tour de France következő emberpróbáló szakaszára.
Július 13-án az Élmenőket csapata elszakad a főmezőnytől és feltekered egy 1800 méter magas hegy csúcsára. A 99-es Tour de France győzelem múlik ezen a versenyszakaszon, és a kerékpározás szerelmesei nagyon kíváncsiak arra, hogy az esélytelennek tartott Armstrong, a rák túlélő, vajon képes-e rá? Nem volt jó mindenben, nem teljesített jól az emelkedőkön. A korábbi Tour de France eredményei meg sem közelítették a hegyi szakaszok nagy menőinek idejét. De Armstrong eloszlat minden kétséget. Lance Armstrong félelmetes, elképesztő gyorsulást ért el itt. Úgy száguld el a sporták két legjobb hegyi menője mellett, mintha azok egy helyben topognának. Most már megállíthatatlanul tör a győzelem felé. A szakaszt 31 másodperc előnnyel nyeri, amivel még közelebb kerül a párizsi dobogó legfelsőbb fokához. Lance Armstrong felnéz az égre. Nagyszerűen érzem magam, és ami még fontosabb, nagyszerű a csapatom. Úgy érezzük, komoly esélyünk van a győzelemre. Erős a csapat szellem, de a méltatások mellett csalást is emlegetnek. Az Armstrong tábor gyorsan elhallgattatta ezeket a hangokat. Amikor valaki visszatér és sikeres, és amikor vezet a Tour de France-on, sőt előfordulhat, hogy meg is nyeri, tudják, mit mondanak? Azt mondják, lehetetlen, tehát biztos szed valamit, pedig az egyetlen titkunk a kőkemény munka. A színfalak mögött azonban Armstrongnak komoly problémája akad a túr során. Az egyik dopping tesztje pozitívnak bizonyul. Kortizont találnak a szervezetében, ami orvosi rendelvény nélkül tiltott szer a kerékpározásban. A csapat masszőre Emma O'Reilly eskü alatt tett vallomásában azt állította, hogy Armstrong és a csapat tisztségviselői egy egyszerű megoldással állnak elő. Visszadátumozzák a kortizon receptjét. Így a recept látszólag a túr kezdete előttre szólt, tehát a verseny rajtja előtt elkezdte már szedni a kortizont. Emma O'Reilly is az események sűrűjébe csöppent. Nagyon sok mindent látott, ami a csapatban folyt. A versenyszervező bizottsága elégedett az Armstrong csapat által adott magyarázattal. Abszurd a feltételezés, hogy úgy térek vissza a sportba, hogy doppingszerekkel kockára teszem az életemet. A vádakat elhomályosítja az Armstrong visszatéréséről szóló rendkívüli történet. A rák legyőzése mindenkit elvakított, és elterelte arról a figyelmet, hogy mit is csinál valójában. Július 25-én az egész világ gratulál neki az első Tour de France győzelméhez. Annak a férfinak, aki megnyerte a Tour de France-t, Lance Armstrongnak. A párizsi Champs-Élysées-n megkoronázzák a kerékpározás új királyát. Ez őrületes volt. Az nyilvánvaló, hogy a Tour de France már magában is elég, hogy alaposan kifárassza az embert. Nem csoda, ha az ember teste pihenésre vágyik. De a kimerült atlétáknak nincs pihenő, és a sebesség utáni hajsza egészen új szintet ér el. A szinte mindenki által esélytelennek tartott Lance Armstrong megnyeri a 99-es Tour de France versenyt. Ez az ő Tour de France-a, a Tour de Lance! A versenyét kisíjjá leromboló pozitív kortizonteszt egyáltalán nem riasztja meg az újdonsült bajnokot, sőt, inkább azt bizonyítja, hogy a leggyorsabb és hatalmas díjakat bezsebelő kerékpárosok világában nem csak az számít, ki a legjobb versenyző, hanem ki a legügyesebb doppingoló. Sötét évek voltak, a doppingolás akkoriban nagyon elterjedt volt, a versenyzők többsége használt tiltott szereket. Egy idő után a dolog már nem csak azon múlik, hogy az ember hogyan készül fel és mit csinál, hanem azon is, hogy melyik sportorvossal dolgozik. Ezen múlik, hogy valaki első vagy második lesz. Ha Armstrong legveszélyesebb vetélytársai használtak valamilyen szert, vagy csak megkérdeztek valakit egy ilyen készítménnyel kapcsolatban, akkor ő azonnal megtudta és rögtön megkérdezte róla a saját doktorait. A játéknak az is része volt, hogy mindig egy lépéssel a dopping ellenőrzések előtt kellett járni, ami hamarosan sokkal nehezebbé vált. 2000 elején a kerékpáros körökben olyan pletykák terjednek, miszerint egy új tesztet fejlesztenek az EPO észlelésére. A USADA és Armstrong egyes csapattársai szerint dr. Michael Ferrari és Armstrong belső információk alapján már tudott a tesztről, és megfelelő ellenlépéseket tettek a lebukás elkerülésére. Egy csomó ember tudta, hogy hogyan működik a teszt, de ők voltak annyira okosak, hogy feltették a következő kérdést. Rendben, akkor ezeket az adatokat hogyan használhatjuk fel arra, hogy bizonyosan ne bukjunk meg a dopping teszteken? Hamilton szerint 2000 nyarán a spanyolországi Valencia egyik diszkrét tengerparti szállodájában Armstrong, Hamilton és a US Postal Service csapat még egy tagja a vérátömlesztés első lépésére készül. Először levették a saját vérüket a verseny előtt, majd a verseny alatt visszakapták, hogy növeljék az állóképességüket.
A saját vér tárolása egyáltalán nem új ötlet, de a sportolók teljesítmény növelésének érdekében történő alkalmazás a 86 óta tilalom alatt áll. A hotelszobákban végzett vérátömlesztés tényleg a versenysport sötét oldala. Egy óra elteltével a levet meleg vérrel teli zacskók a hűtőbe kerülnek, elrakják őket. Hamilton szerint pár hét múlva a 2000-es Tour de France 11. napján ugyanaz a három versenyző egy másik szállodai szobába jelentkezik be a Mont-Ventoux-hegy közelében, Franciaországban. A szekrényből elővesznek egy ruhafogast, és a falról leakasztott kép helyére fellógatott zacskók alatt az ágyon ülve vérátömlesztést kapnak. 30 perc sem telik el, és a Spanyolországban levett vér visszaáramlik az ereikbe. Hamilton így számolt be róla. Éreztem, ahogy a hideg folyadék szétáramlik a testemben. Mivel szervezetük természetes úton már pótolta a több hete Spanyolországban elvesztett vértesteket, most hirtelen több milliárd oxigénszállító vörös vértesttel lett gazdagabb. Ha valakinek több vért adnak, mint amennyi a szervezetében van az adott pillanatban, az a teljesítmény javításának lehető legjobb módja. Az EPO hatásához hosszú idő szükséges. És az EPO-val ellentétben a saját vérrel történő doppingolás szinte kimutathatatlan. Július 13-a. Két nappal azután, hogy a feltételezések szerint Armstrong és csapattársai visszakapták a saját korábban levett vérüket, nekivágnak egy hírhetten megerőltető hegyi szakasznak. Armstrong reménykedik, hogy itt alapozhatja meg a második győzelmét. Minden befejezett hegyi szakasz egy lépéssel közelebb visz Párizshoz. Lance Armstrong újra támadásba lendül. Ó, nézzék csak, mit csinál Armstrong. Ezt igazán nem vártam volna. Úr is semmit sem tudott tenni ellene. Láttam, milyen hatalmas sebességgel ment el, és hogyan gyorsított. Már csak egyetlen ember jár előtte. Armstrong felzárkózik a sportág egyik legnagyobb hegymenőjére, az olasz Marco Pantanira, akit kizártak egy korábbi versenyből a normálistól eltérő vérértékei miatt. Jól megnézte magának Márkót, mintha csak azt mondaná, a hátsó kerekemet figyeld, Márkó. A férfiak felsprintelnek az 1800 méteres hegyre. Ez egy kivételes pillanat. Azt hiszem, erre senki sem lett volna képes azon a hegyen doppingszerek nélkül. Tíz nappal később Lance Armstrong megszerzi a második Tour de France győzelmét. De megint doppingvádakkal kell szembenéznie. Egyáltalán nem zavarják a kritikák, sőt, a népszerűségét kihasználva egy 2001-es Nike reklámban nyilvánosan szembeszáll velük. Mindenki szeretné megtudni, hogy mit használok. Szóval mit használok? A bringámat. Napi 6 órán át töri a hátsómat, amikor tekerem. Önök mit használnak? Beci Andreu, a kerékpáros Frankie Andreu felesége, korábban Lance szűk baráti körének az egyik tagja, közelről láthatta, milyen módszereket alkalmaz. Lance nagyon ügyesen használta a médiát. És a politikusokat is. Ügyesen dörgölőzött a politikusokhoz és a nagy befolyású emberekhez. Így építette ki a birodalmát. Amikor a pályafutásával és a doppinggal kapcsolatos vádak merülnek fel, ezeket rendkívül gyorsan elhallgattatják. Armstrong kétségkívül nagyon meggyőző. Miért vállalnám ezt a kockázatot? Mindenem megvan, amire szükségem van. Van pénzem, vannak szerződéseim, családom van, és persze a családom becsülete. Úgy gondolják, hogy szeretném, ha a fiamnak valaki beszólna 2012-ben a középiskolában? Ó, Luke Armstrong, az apádat rajta kapták. Armstrong magabiztos cáfolataival párhuzamosan azonban a csapattársak szerint macskaegérjátékot játszanak a dopping ellenőrökkel. Right now. Akkor most az egész világ számára egyértelműen válaszolja meg, használt valaha teljesítménynövelő szereket? Természetesen nem. Egyszer sem. A kerékpározást kriminalizálták és kipécézték maguknak. Lance Armstrong agresszívan visszautasítja a doppingolásra vonatkozó vádakat. A nyilvánosságnak szóló cáfolatokkal párhuzamosan azonban a csapattársai szerint Armstrong és mások kifinomult, de kockázatos rendszert működtetnek a dopping ellenőrzések kijátszására. Az egyik versenyző azt mondta, hogy a segítségével Armstrong éppen csak megúszott egy dopping ellenőrzést egy 2000-ben Spanyolországban rendezett versenyen. George Hincapie, Armstrong segéde, SMS üzenetet küldött, amiben figyelmeztette őt, hogy a szállodában vannak az ellenőrök. Hincapie szerint Armstrong tesztoszteronnal doppingolt, és hogy elkerülje az ellenőrzést, inkább feladta a versenyt.
A csapat olyan rendszert működtetett, ami szavatolta, hogy soha ne legyen pozitív doppingtesztjük. Előre figyelmeztették őket, és inkább kiszálltak a versenyekből. Tyler elmesélte, hogy a dopping ellenőrök egyszer kijöttek a lakására. Tudta, hogy ha akkor mintát adott volna, akkor a doppingteszt pozitív lett volna. Ezért a feleségével együtt a padlóra vetették magukat, elbújtak, és úgy tettek, mintha senki sem lett volna otthon. A dopping ellenőr egy idő után elment. Ilyen egyszerűen el lehetett kerülni egy dopping ellenőrzést. A USADA szerint a csapat ennél sokkal kifinomultabb tudományos módszereket is bevet a pozitív tesztek elkerülésére. A US Postal csapat kerékpárosai szerint Dr. Ferrari kifejlesztett egy új és szinte kimutathatatlan módszert az EPO bejuttatására. Úgy gondolta, hogy a szert jobb a vénába fecskendezni, mintha egyszerűen a bőr alá adná be. Ha kis adagokban közvetlenül a vénába adják be az EPO-t, akkor az rövidebb ideig marad a szervezetükben, és ez életbevágóan fontos, mikor a dopping ellenőrök rendszeresen felbukkannak a versenyzőknél. Ha este kaptak egy adag EPO-t, és másnap reggel nem engedték be az ellenőrt, akkor gyakorlatilag megúszták. Több száz tesztet megúsztam, amikor valószínűleg le kellett volna buknom. Mikor versenyeztem, az orvosaink egy lépéssel az ellenőrök előtt jártak. A 2004-es versenyidény elején Armstrong és csapata megállíthatatlannak tűnik. Emlékeznek John Gottira? Minden alkalommal, mikor sikerült megúsznia az ítéletet, a hatalma és befolyása egyre nőtt a maffiában, mivel azt gondolta mindenki, hogy sohasem fogják elítélni. Lance-et ugyanilyen ticsfény lengte körül. Mikor már csak egy győzelem választotta el a rekordot jelentő 6. Tour de France győzelmétől, Lance Armstrong nemzetközi hírnévnek örvendő személyiség lett, akinek egy menő rockstar volt a barátnője, Sheryl Crow. Inspirál engem. Nagyon-nagyon könnyű számomra, hogy mindig ott legyek neki. Ő és a hírneve egyre nagyobb és nagyobb lett. A rák legyőzésére létrehozott alapítványnak, a Live Strongnak köszönhetően az Egyesült Államok egyik legismertebb jótékony ember barátjává vált. A barátom egy igazi bajnok és nagyszerű amerikai, Lance Armstrong. De a rengeteg pénz és a hírnév egy hatalmas hazugságon alapul. A USADA jelentés szerint minden egyes Tour de France győzelme valamilyen doppingszernek, EPO-nak, tesztoszteronnak vagy vérátömlesztésnek köszönhető. Ez egy olyan titok, amit mindenáron meg akar őrizni. Armstrong valójában két ember. Egyszer, akit mindenki szeretett, egy karizmatikus figura, és aztán ott van Lance személyiségének sötét oldala, aki rengeteg életet tönkretett, aki embereket félemlített meg, és karriereket tört derékba. A vádakra, kiszivárogtatásokra és fenyegetésekre gyors ellentámadással válaszol a Lance Armstrong gépezet. Már rettentően unjuk ezeket az alaptalan rágalmakat, és minden tőlünk telhetőt elkövetünk, hogy szembeszálljunk velük. Ezek teljes mértékben alaptalanok. Keresetet nyújtottunk be Angliában és Franciaországban is mindenki ellen, aki ezekben szerepet vállalt. Lance-el kapcsolatban nem volt választása az embernek. Vagy vele is érte voltál, vagy ellene. A 2004-es Tour de France-on az olasz kerékpáros Filippo Simeoni megtudta, hogy milyen érzés szembeszállni Armstronggal. Simeoni 2002-ben került első alkalommal Armstrong célkeresztjébe, amikor Armstrong barátja és tanácsadója Dr. Michael Ferrari ellen vall egy olyan perben, ahol Ferrarit elítélik sportban elkövetett csalás miatt. Lance ezért ellene fordult. Elhatározta, hogy összezúzza. Az ítéletet később megváltoztatták. A USADA szerint azonban Armstrong úgy gondolta, hogy Simeoni elkövette az elképzelhetetlent. Megtörte a kerékpáros körökben elfogadott hallgatás iratlan törvényét. Senki sem beszél. Mindenki őrzi a titkokat. Mindenkitől elvárják, hogy magukkal vigyék a titkokat a sírba. A 2004-es Tour de France során az Armstrong és Simeoni közti szócsata eldurvul. A verseny 18. szakaszában Simeoni előretör a főmezőnyből, hogy csatlakozzon egy szökevény csoporthoz. Armstrong, aki már hatalmas előnnyel vezet az összetetben, kockára teszi a Tour győzelmét azzal, hogy értékes energiát pazarol arra, hogy utolérje. Simeoni hátranéz a válla felett és azt mondja, nem tudom elhinni, hogy Lance Armstrong itt van velem. Ez példanélküli, hogy a sárga trikót viselő versenyző, aki vezet az összetetben, támadást indít a verseny ilyen késői időszakában egy ennyire jelentéktelen szakaszon. Armstrong nyomást gyakorol Simeonira, hogy leszakadjon a szökevények csoportjától. Befolyását és erejét meggyőzően bizonyítja, hogy Simeoni engedelmeskedik. Azután a kamerák rögzítik Armstrong minden bizonnyal Simeoninak címzett kézjelzését. Tartsd a szád!
Ez számomra talán az egyik legvisszataszítóbb jelenet, amit a sportban valaha láttam. Lance Armstrong egy zsarnok. Tudták? Hatalmas befolyása van a főmezőnyben. És úgy látszik, Armstrong nagyon messzire elmegy, hogy megőrizze a befolyását és megsemmisítse a vetélytársait, még akkor is, ha az illető egy régi barát. Lance egyik korábbi csapattársa, Tyler Hamilton számított Armstrong legkomolyabb riválisának a 2004-es túr alatt, aki akkoriban a Ponak csapatban versenyzett. Tyler az egyik esélyes. Úgy értem, elegendő tapasztalattal rendelkezik. Megvan a megfelelő tudása. Tisztában voltam vele, hogy ha valamilyen okból a csapata ellenfeleinek listájára kerülök, akkor megkeserítik az életemet. Hamilton azt állítja, hogy egy Tour de France előtt rendezett verseny alatt behívatta a nemzetközi kerékpáros szervezet, a UCI, hogy kikérdezzék egy gyanús doppingtesztel kapcsolatban. A UCI a tudomására hozta, hogy szokatlan eredményeket produkált. Hamilton megdöbbenéssel értesült egy másik kerékpárostól, Floyd Landis-től, Armstrong egyik bizalmasától, hogy maga Lance Armstrong dobta fel a nevét a UCI-nál. Lance-nek teljesen a feje tetejére állított becsületkódexe volt. Egyáltalán nem riadt vissza attól, hogy bemártson másokat. A dolog nagyon ijesztő, de Hamiltonnak azt mondja a UCI, hogy ne aggódjon, folytassa a versenyt. De nem csak a vetélytársak jelentenek fenyegetést, Armstrong saját csapattársai közül azok, akik nem vesztek részt a dopping programban, szintén veszélyben érzik magukat. Például a régi barátja, Frankie Andreu is. A 99-es túr előtt Armstrong lehordta Frankie-t, hogy nem megfelelő a hozzáállása, és hogy nem csapatjátékos, és arrogáns. Azaz azt akarta mondani, hogy nem vagy hajlandó beállni a sorba. Lance újra felvetette a kérdést 2000-ben. Itt az ideje, hogy komolyan beszállj a dologba. És miközben Lance ezeket a doppingszereket használta és más kerékpárosokat megfélemlített, az emberek még mindig hős láttak benne. Millió ember hordta a sárga karkötőt, mert őt tartották a példaképüknek. Az Armstrongról kialakult közkeletű elképzelés azonban nem fér össze eltitkolt életvitelével. Tehát a kerékpáros pályafutása során sohasem szedett teljesítményfokozó dopingszereket? Nem. Beleértve azokat a szereket is, amelyek valaha is tiltó listán voltak. Ezt is kijelenthetjük? Így van. 2004-ben egy biztosítótársaság, az SCA visszautasítja, hogy milliókat fizessen Armstrongnak, mivel olyan vádak merülnek fel vele szemben, hogy doppingolt. Armstrong beperli őket. Biztosan egy fecskendő tűjének nyoma volt. És hamarosan a korábbi csapattársai... Ez egy beinjekciózható szer. Barátai... Jobban szeretném, ha nem kéne itt ülnöm. És maga Armstrong is eskü alatt vallanak a jogászok előtt. Tehát egyértelműen kijelenthető, hogy ez nem történt meg. Már mondtam, hogy nem történt ilyesmi. Hogy történhetett volna meg, ha sohasem szedtem tiltott teljesítményfokozó szereket? Tehát nem arról van szó, hogy csak nem emlékszik rá. Még hányszor kell elmondanom? Csak szeretném tudni, hogy a vallomása egyértelmű. A tárgyalás esetleg fényderíthet Armstrong dopping módszereire, ezért minden tőletelhetőt megtesz, hogy a titkai ne derüljenek ki. Amikor Betsy Andreu megérkezik, a Jeffrey Tylotson az SCA jogásza által vezetett meghallgatásra, akkor megdöbbenéssel látja, hogy Armstrong is ott van a szobában. Betsy azonnal felugrott és kiment. Azonnal utána rohantunk, én is mentem, és kiderült, hogy nagyon megijedt. Így szólt, ó Istenem, itt van, miért van itt? Armstrong az egész meghallgatás alatt szemben ül Betsy Andreuvel. What was it? Mit közölt ön az e-mailben Mr. Armstronggal? Andreu úgy döntött, hogy nem hagyja megfélemlíteni magát Armstrong jelenléte miatt. Azt írtam, nagyon tiszteletlenül bánsz az emberekkel. Úgy kezeled őket, mint egy darab szart. Frankie a barátod, nem az egyik alkalmazottad. Ezt a bánásmódot nem kell lenyelnünk. Betsy Andreu vallomásában bombaként robban a felidézett beszélgetés, amit emlékei szerint Armstrong 96-ban folytatott a rákbetegségét kezelő orvossal. Aztán a következő kérdés hangzott el. Szedett valaha teljesítményfokozó szereket? Erre Lance azt felelte, igen. A doktor megkérdezte, miket? Lance azt válaszolta, EPO-t, növekedési hormont, kortizont, szteroidokat és tesztoszteront. Armstrong az asztalnál ült és rászegezte a tekintetét. Ha létezne akaratátvitel, megállt volna Betsy szíve. A terhelő vallomások ellenére Armstrongnak később megítélnek 7,5 millió dollárt. Csak el akartam végre mondani az igazat.
Ez a sporttörténet egyik legnagyobb átverése. Nem kéne fényderíteni rá? Vajon nem kéne elmondani az igazat? Nem az igazságnak kéne számítania? Armstrong ellenfelei ismét a padlóra kerülnek. És a világ félelemmel vegyes csodálattal figyeli, ahogy a 2005-ös Tour de France-on Armstrong még magasabbra tör. Lance Armstrong egymás után 7-szer nyerte meg a Tour de France-ot. A sportlegenda sikereit beárnyékolják az újabb doppingvádak. A győzelem utolsó pillanatában Armstrong még egyszer fityiszt mutat az őt becsmérlőknek. És végül azoknak az embereknek, akik nem hisznek a kerékpározásban, a cinikusoknak és szkeptikusoknak csak annyit mondhatok, sajnállak benneteket. Sajnálom, hogy nem tudtok nagyot álmodni, és sajnálom, hogy nem hisztek a csodákban. Tudta, hogy az emberek tisztában vannak vele, hogy doppingol, hogy sokan próbálják elkapni, de nem sikerül nekik bizonyítékot szerezni. Aztán pályafutásának csúcsán váratlanul visszavonult. Itt az ideje, hogy megálljak, hazatérjek és végre teljes értékű apa legyek. A következő évben barátja és korábbi pártfogoltja Floyd Landis viszi tovább a fáklyát. Ha valaki, bárki az örökébe léphetett, akkor az kétségtelenül csak is Floyd Landis volt. Amióta csatlakozott a US Postal csapathoz, Landis Armstronggal együtt edzett és segítette 3 Tour de France győzelem megszerzésében. Landis szerint az Armstronggal töltött évek egyben a doppingolás sötét korszakát is jelentették. Az első beavatása a dopping programba egy Tour de France előtti bemelegítő versenyen történt. Amikor csatlakozott Lance Armstronghoz, akkor megváltozott. Ő is teljesen elmerült a doppingolás sötét üzelmeiben. 2006-ban Landis folytatja az amerikai győzelem sorozatot és megszerzi a sárga trikót. Az amerikai Floyd Landis ma óriási győzelmét ünnepelheti. Ez nagyon hosszú időre boldoggá tesz. Eljött Landis ideje a csúcson. És akárcsak korábban Armstrong, ő is szentül hiszi, hogy sohasem fogják elkapni doppingolás miatt. De tévedett. Lélegzetelállított Tour de France győzelme után az amerikai Floyd Landis doppingtesztje pozitívnak bizonyult. Szokatlanul magas volt a tesztoszteron szintje. Landis fogcsikorgatva harcol a vádak ellen. Teljesen egyértelművé szeretném tenni, hogy nem veszek részt semmilyen doppingolásban. De amikor a vádak ellen állni kellene a sarat, Floyd Landis nyomába sem ér Lance Armstrongnak. Azok a tesztoszteron szintek, amiket a túr folyamán és az egész pályafutásom alatt mértek, teljes mértékben természetesek. A kerékpáros közvéleményt azonban nem sikerül meggyőznie, és a UCI megfosztja az első helyezésétől. 2 évre eltiltják a kerékpározástól. A kerékpárosok között nincs pardon. Ha valakinek a doppingtesztje pozitív, a szemétre hajítják. A magára maradt versenyzőt kísérti a pozitív doppingteszt. Ha a világ tudomására jut, hogy pozitív a doppingvizsgálatod, az igazi katasztrófa. Landis sok éven át harcolt az igazáért, letöltötte a 2 éves felfüggesztését, de utána már nem tudott vezető csapatba kerülni. Még a régi barátjánál, Lance Armstrongnál sem, aki az önként vállalt nyugdíjaztatás 3. évében meglepő bejelentést tett a Livestrong internetes oldalán. A gyerekeimmel, a családom többi tagjával és a legközelebbi barátaimmal folytatott hosszú beszélgetések után úgy döntöttem, hogy 2009-ben visszatérek a profi kerékpározásba. Armstrong azt állítja, hogy Landis azzal fenyegetőzött, hogy kipakol a nyilvánosság előtt a doppingvádakkal, ha nem kap munkát Armstrong új csapatában. Landis ezt tagadja. Ennek ellenére Armstrong hátat fordít régi harcostársának. Landis visszautasítása az egyik legnagyobb hiba volt, amit Armstrong elkövethetett. Azt hiszem, az volt az a pillanat, amikor Landis azt mondta, a felébe az egésszel. 4 évvel a csúcson eltöltött röpke pillanatok után Floyd Landis belép egy Beverly Hills-i vendéglőbe, hogy a kerékpáros szövetség egyik tisztségviselőjével találkozzon. Landis egy hangfelvevő készüléket helyez az asztalra, megnyomja a felvételgombot és megtöri a sportvilág hallgatási fogadalmát. Landis végre megszabadul attól a lelki tehertől, amit a szavaival élve a több évig tartó hazudozás jelentett a US Postal csapatban folyó doppingolással kapcsolatban. Hatalmas gratuláció Floyd Landisnek, aki elmerte mondani az igazat. Landis nem nevezte meg Lance Armstrongot egyelőre. De az általa elmondott történet volt az a szikra, ami végül is fellobbantotta a lángtengert, ami hamarosan körülnyaldosta Armstrongot.
Landis azt mondta, ha tényleg szeretnék megtudni, hogy mi folyik itt, én elmondhatom. Landis vallomásának híre eljut az amerikai élelmiszer- és gyógyszerengedélyeztetési hivatal ügynökeihez is, akik találkoznak a megszégyenült kerékpárossal. Landis beszél a kerékpározás és doppingolás összefonódásáról, és ezúttal már egyértelműen Lance Armstrongra vall. Landis tudta, hogy a tetemek hol vannak elhantolva. Az FDA teljes körű nyomozást indít Landis állításainak ellenőrzésére. Az a kérdés, hogy vajon a US Postal csapata Armstrong vezetésével csalt-e a doppingszerek szedésével, és valószínűleg tiltott szereket is csempésztek, miközben mindannyian egy állami szponzor az amerikai postaszolgálat szerződéses támogatását élvezték. Az esküdtszék Los Angelesben ölt össze, és Lance került a célkeresztbe. Armstrong visszatámad. Semmi elől sem kell menekülnünk. És különösen keményen támadja Landist. Ez az ember az anyagi haszonszerzés érdekében írt egy könyvet, amiben mindent elferdít. 2012. február. Két évvel a szövetségi nyomozás kezdete után az ügyet hirtelen ejtik. Magyarázat nélkül. Armstrong a nyilatkozatában ezt helyes döntésnek nevezi. Amikor a szövetségi nyomozás lezárult, akkor Armstrong jogosan érezhetett meg könnyebbülést. De ahogy a szövetségi vizsgálat megszűnik, azonnal kezdetét veszi egy újabb nyomozás. Travis Tigert az Egyesült Államok antidopping ügynökségének, vagyis a USADA vezetőjének felügyelete alatt. Egyetlen sportolónak sem lenne szabad olyan helyzetbe kerülni, hogy csalásokba kelljen bonyolódnia. Bár a USADA nem illetékes a polgári és büntető ügyekben, Tigert eltilthatja a doppingoláson ért atlétákat a versenysportoktól évekre, vagy akár egész életükre is. Megkeresi Armstrong korábbi csapattársait, köztük Hamiltont is, és azok elkezdenek kipakolni. Azok, akiket a hallgatás törvénye évekre megbékjózott, most kiálltak, és az egész ügy kipattant. Lance Armstrong ellen vall 11 korábbi csapattársa, köztük 6 akkor még aktív kerékpáros is. Őket fél éves eltiltással sújtják a saját dopping vétségeik miatt. A hatékony Armstrong gépezet védekező üzemmódba kapcsol. Armstrong minden dopping teszten átment. Egyetlen egyszer sem bukott meg. És most ezek az emberek arra kérik, hogy bizonyítsa be az ártatlanságát. Csak annyit mondhatok, hogy Armstrong kihívóan viselkedik, mindig is így fog reagálni. Az áradat azonban visszavonul. Az a lehetőség, hogy megszabadulhatnak a dopping vétség nyűgétől, túlságosan is csábító még Armstrong legbelső körének egykori tagjai számára is. Ez egy hatalmas teher volt a vállamon. És annyira jó érzés volt. Azonnal úgy éreztem, hogy megváltozott az életem. Tudtam, hogy a helyes irányba indultam. És ezt akkor azonnal szerettem volna teli torokból világgá kürtölni. 2012. októberében a USADA nyilvánosságra hozza a hivatalos jelentését. Ez lerántja a leplet, ahogy ők fogalmaznak, Armstrong titkos világáról. Ez megváltoztatta a játékszabályokat. Ezután már nem lehetett azt mondani, hogy ezt vagy azt a verziót fogadom el. A jelentés 1000 oldalon keresztül tárgyalja a US Postal csapat berkeiben folyó doppingügyeket, az egyik esetet a másik után. Teljes részletességgel bemutatja a személyeket, a helyeket és időpontokat. Maró kegyetlen elemzés Lance Armstrongról, arról az emberről, aki a USADA szerint a sötét üzelmeket vezette. Ez a jelentés minden kétséget kizáróan bizonyítja, hogy a csapat Armstrong vezetésével a legprofesszionálisabban megszervezett, legkifinomultabb és legsikeresebb doppingprogramot működtette. Armstrong a versenykerékpározás történetének legnagyobb csalója, ez kétségtelen. És nem csak az elnyert Tour de France és egyéb versenygyőzelmek alapján, de az alapján is, hogy mennyi embert volt képes beszervezni ebbe a csalógépezetbe. Mindig is hittem abban, hogy az igazság előbb-utóbb kiderül. Ez a hazugság ugyanis már túl nagy mértékű. De azt még én sem gondoltam volna, hogy ilyen léptékű. Még mi is meglepődtünk azon, ami kiderült. A nagyságrendje megdöbbentő. Mindössze egy héttel a USADA jelentés megjelenése után Lance Armstrong beszédet mond a Leif Strong alapítvány megalakulásának 15. évfordulóján. Ezek nagyon nehéz hetek voltak a családomnak, a barátaimnak, ennek az alapítványnak és nekem is. Azon a napon Tyler Hamilton egy gyökeresen megváltozott embert látott. Jól ismerem Armstrongot, láttam rajta, mennyire összetört. Már a hangja alapján is meg tudtam állapítani. Ahogy a botrány napról napra dagad, Armstrong legendája lassan szerte foszlik.
2012. október 22-én a UCI hivatalosan meghozza a megszégyenítő döntést. Armstrongot megfosztják mind a 7 Tour de France győzelmétől. Ráadásul nem csak a kerékpározástól, hanem valamennyi versenysporttól eltiltják. 2012 tavaszán még nyitva állt a lehetőség Lance Armstrong előtt, hogy felkeresse a USADA illetékeseit, és megtisztulva lépjen a közvélemény elé. Épp úgy, ahogy a csapattársai tették. Akkor sokkal rövidebb büntetéssel megúszta volna. Persze, utólag már könnyű okosnak lenni. Egy újabb áldozat. A szponzorok, mint a Nike, az Oakley, a Trek és mások mind ejtik Armstrongot. Egytől egyig. 15 éves kora óta mindenki azt hajtogatta, hogy milyen különleges, és hogy mindent megtehet, és most hirtelen azt mondják neki, először életében te egy balfácán vagy. Nem csak hazudozott annyi éven át, de tönkretette azokat, akik megmerték mondani az igazat. Hátát a falnak vetve Armstrong cselekszik. A USADA jelentés súlya alatt Armstrong története, dicsfénye és legendája összeroppan. 2012 őszére az egykor érinthetetlen Armstrong menthetetlenül a vesztébe zuhan. Azelőtt Lance erőteljes, befolyásos személyiség volt. Sohasem gondoltam volna, hogy így összeomlik a birodalma. A történtek ellenére közvetlenül azután, hogy megfosztották Tour de France győzelmeitől, Armstrong Twitter oldalán közzétesz magáról egy fényképet, ahogy a hét bekeretezett sárga trikó alatt heverészik a következő címmel. Újra itthon Austinban. Azt hiszem, Armstrong sohasem vette teljesen komolyan a fenyegető veszélyt egészen az utolsó pillanatig. De ahogy a botrány egyre nő, Armstrong ez alkalommal nem tehet úgy, mintha tudomást se venne a ránehezedő nyomásról. 2012. október 17-én lemond elnöki tisztéről a Live Strong alapítványnál, a szervezetnél, amit egyesek Armstrong legjelentősebb hagyatékának tartottak. Végül 2013. januárjában megdöbbentő lépésre szánja el magát. Azt hiszem, mindenki sejtette, hogy valamiféle beismerésnek kell következnie. Lance Armstrong ma 3 órát töltött Oprah Winfrey-vel, amit érzelmekkel teli interjúként jellemeztek. A tanácsadói közül néhányan nagyon erősen ellenezték, hogy fellépjen az Oprah Show-ban. Néhányan azonban úgy gondolták, hogy talán jót tesz neki. Azon a januári estén több millióan nézték világszerte, hogy Oprah a lényegre tért. Szedett, tiltott szereket azért, hogy fokozza a kerékpáros teljesítményét? Igen. Az interjút követően egyesek azzal támadták Armstrongot, hogy nem ismert be mindent. Azt hiszem, az Oprah interjú inkább ártalmas volt, mert egyes dolgokról nem akart beszélni. Tagadta, hogy 2009-ben és 10-ben doppingolt, pedig erős bizonyítékok sugallják, hogy így volt. Valójában a USADA elemezte Armstrong vérmintáit ezekről a későbbi versenyekről, és az elemzések szinte biztosan azt mutatják, hogy Armstrong vérdoppingolt a saját korábban levett vérével. Annak az esélye, hogy Armstrong nem doppingolt, egy a millióhoz. De akkor miért állította ilyen csökönyösen Armstrong, hogy nem doppingolt az utolsó években? A kétkedők megkérdőjelezik, vajon nem csak azért ismerte be a korábbi versenyekkel kapcsolatban a doppingolást, mert azok esetében már elévült a büntetőjogi felelőssége. Azt kérdezik, vajon nem azért ilyen óvatos a későbbi versenyekkel kapcsolatban, mert azokért még felelősségre vonható. Több mint 12 millió dollár visszafizetését követeljük tőle, amit a versenyek megnyeréséért folyósítottunk számára, de beismerte, hogy ezeket a győzelmeket csalás révén érte el, és meg is fosztották ezektől a címektől. A legkomolyabb fenyegetést az amerikai igazságügyminisztérium jelentheti. 2013. februárjában bejelentették, hogy csatlakoznak Floyd Landis polgári peres keresetéhez, amiben azzal vádolják Armstrongot, hogy félrevezette az amerikai kormányt. Landis egy olyan keresetet nyújtott be Armstrong ellen, amiben az állam nevében perli őt. A szövetségi kormány azt állítja, hogy Armstrong megszegte a US Postal Service, azaz a postaszolgálattal kötött szerződését a doppingvédség elkövetésével. A keresetük több millió dollár visszafizetését követeli. Armstrong jogászai azzal próbálják elutasítani a keresetet, hogy az amerikai posta jelentős haszonra nagyjából 100 millió dollárra tett szert Armstrong és a csapat szponzorálása révén. Vajon mi történik vele? Ezt nehéz megjósolni, de az esélyei nem túl jók. Hosszú ideig fognak tartani a következmények. Aggódom miatta, azt hiszem,
Azt remélem, hogy jót tesz majd neki, ha végre kiderül az igazság. Az emberek meg fognak neki bocsátani, és rengeteg ember szemében ő még mindig bajnok. Szeretek győzni, és félek a vereségtől. És talán ez a félelem az, ami leginkább arra sarkal, hogy minden reggel felkeljek az ágyból. Nem tudhatjuk, hogy milyen következményekkel zárul majd annak az embernek a mennyből a pokolba zuhanása, aki azt mondta, hogy a vereségtől való félelem megfizethetetlen tanítómester. Narrátor Kárpáti Levente, munkatársak dr. Fújis Tibor István, Férentány Bernadett, Vigvári Ágnes, Nemes László, Gellén Attila, Hegyi Eszter. A magyar változatot a National Geographic Channel megbízásából a Masterfilm Digital készítette.